Hetedik szín Konstantinápolyban piac néhány őgyelgő polgárral, középen a pátriár kapalotája, jobbra a pácazárda zárda, barra liget. Ádám, mint tankréd, erődús férfikorban más lovagokkal, Ázsiából visszatérő keresztes hadak élén lengő zászlók dobszó mellett jő, Lucifer, mint fegyvernöke, estve, később éj. Első polgár Ím, itt jön ismét egy barbár csapat. Fussunk, zárjunk be ajtót és kaput, nehogy rabolni jöjjön kedvük újra. Második polgár. Elhölgyeinkkel, e vadcsőcselék isméri a szerályok kéjeit. Első polgár. És hölgyeink is a győző jogát. Ádám. Megálljatok, mit futtok így előttünk? Vagy nem látjátok ezt a szent jelet testvérileg, mely egy célhoz csatol? Hitünk világát vittük Ázsiának, szeretetnek tanát, hogy elvadult milliói, melyek közt szent bölcseje ringot üdvünknek érezzék malasztját. S ti köztetek nem volna szeretet? Első polgár. Hallottunk már mi sokszor így beszédet, s legott házunkra az üszök repült. Elszélednek. Ádám a lovagokhoz. Émé, látjátok, ez átkos gyümölcse, ha aljas tervvel annyi martalóc kezében a szent zászlót lengeti, s gyáván hízelgve a népszenvedélynek, hivatlanul tolakszik fel vezérül. Lovak barátim, míg a szentelen becsület, Isten szent dicsérete, a nő védelme és a hősiség lesz kardjainkon, mink vagyunk hivatva e ronda démont féken tartani, s vezetni, hogy vágyának ellenére nagyot s nemest műveljen szüntelen. Lucifer. Szépen szól, tankréd, ám de majd, ha a nép el nem hiendi többé, hogy vezér vagy. Ádám. Hol a szellem van, ott a győzelem. Lesújtom. Lucifer. És ha szellem nála is lesz, leszállsz-e hozzá? Ádám. Miért leszállani? Hát nem nemesb, ha őtet emelem fel. Lemondni a küzdés nehéz helyéről, társak hiában épp olyan kicsínyes, mint szűk társt be nem fogadni. Irigyelvén részét a bérben. Lucifer. Lám, lám, mivési lányult a nagy eszme, melyért a cirkusz vértanúi haltak. Ez az egyénnek felszabadítása, csodálatos fajú testvériség. Ádám. Ne gúnyolj! Ó, ne hitt, hogy a dicső tant fel nem fogom. Életemnek vágya az. Tehet, stegyen kiben szent szikra van. Ki felküzd hozzánk, szívesen fogadjuk. Egy karcsapás rendünkbe emeli, de őriznünk kell a rendkincseit, a még forrongó zűrnek ellenében. Bár jőne már, bár jőne az idő, megváltásunk csak akkor fog betelni, midőn ledül a gát, mert tiszta minden. De ilyen napnak jöttét kétleném, ha az, ki a nagy művet indítá, nem önmaga lett volna a nagy isten. Barátim, láttátok, hogyan fogadtak? Árván az ajgóváros népe közt. Nincs hátra más, mint ott azon ligetben táborba szállni, mint azt megszokók már a pogány közt. Míg majd jobbra fordul, induljatok, követni foglak én is, minden lovak felel népségeért. A keresztes had tábort üt. Lucifer. Mikár, hogy szép eszméid újólag, csak olyan hírhedett almát teremnek, mely künt piros, de béle por. Ádám. Megállj! Hát nem hiszesz már semmi nemes ebbe? Lucifer. Ha hinnék is, mit ér? Fajod, ha nem hisz. Ez a lovagrend, melyet állítasz, fárosz gyanán, tenger közt egykor kialszik, félig összedül. S pszirté lesz a merész utasra, mint bármelyik más, mely sosem világlott. Minden mi él és áldást hintve hat, idővel meghal, szelleme kiszáll, a test túléli ronda döggyanánt, mely gyilkoló miazmákat lehel, az új világban, mely körüle fejlik. Lád, így maradnak ránk a múlt idők nagyságai. Ádám. Még rendünk összedül, tán szent tanai a tömegbe hatnak, és akkor nincs veszély. Lucifer. A szent tanok. Ah, épp a szent tan, mindig átkotok. Ha véletlen reábukkantatok, mert addig csűritek, hegyezitek, hasogatjátok, élesítitek, még őrültség vagy békó lesz belőle. Egzakt fogalmat nem bírván az elme, ti mégis mindig ezt keresitek, önátkotokra büszke emberek. Vagy nézd a -e kardot, hajszállal nagyobb, kisebb lehet, s lényben nem változott. Ezt folytathatnók véges végtelen, s hol az exakt pont, mely határt tegyen. Bár érzésed rögtön átalál, a változás nagyban midőn beáll. De mit törekszem, fáraszt a beszéd, tekints magad, csak kissé szerteszét. Néhány polgár ismét megjelen. Ádám Barátim, Népen fáradt, menhelyet kér. Tán a kereszténység fővárosában nem kér hiába. Harmadik polgár. Kérdés, nem vagy é eretnekségben rosszabb a pogánynál? Negyedik polgár. Mond, mit hiszesz, a homóusziont vagy a homóiusziont? Ádám. Ezt nem értem. Lucifer. Ne vald be, ez most itt a fő dolog. Negyedik polgár. Lám kétkedik, ez is hamis hitű többen. Eltőlük, el, zárkozzunk házainkba, átok reá, kinékiek fedélt nyújt. Elszélednek. A pátriárka fejedelmi pompában és kísérettel jő palotájából egy csapat barát követi láncra eretnekeket kísérve, végre katonák snép. Ádám. Elámulok. De mond, mi fejedelem közelg amott, oly dőfösen kihívón? Lucifer a főpap az, apostolok utóda. Ádám, s e lábas ronda csőcselék, mely a bilincselt népet kárörömmel hazut alázat színével kíséri? Lucifer, keresztény cinikus barátsereg. Ádám, nem láttam ilyest ősi hegyeim közt. Lucifer, majd látsz utóbb, a poklosság tudod lassan terjed, de vigyázz meg, ne sértsd ez abszolút erényűs, épp azért engesztelhetetlen népet. Ádám, ah, minő erény lehetne ífajnak sajátja. Lucifer, erényök a sanyargás, a lemondás, mit mesteret kezdett meg a kereszten. Ádám, az egy világot válta meg ezáltal, de egy ávák csak Istent káromolnak, mint lázadók, megvetve kegyeit. Ki szúnyog ellen oly fegyvert ragad, mit medve ellen vinni hősiség, bolond. Lucifer. De hát, ha ők a szúnyogot medvének nézik, nincs-e joguk, nincs-e joguk hős voltuk érzetében pokorra üzni minden élvezőt? Ádám. Látok, miként Tamás, és nem hiszek. Szemébe nézek -e káprázatoknak. A pátriárka elélép. Atyám, a szent harcosi vagyunk, s a fájdalmas útból megpihenni e város népe még be sem fogad. Ki oly hatalmas vagy, segíts ügyünkön. Pátriárka. Fiam, cseké dolgokra most nem érek. Az Isten dícse, a nép üdve hív. Eretnekek fölött kelvén ítélnem, kik mérget szorva dudvaként tenyésznek, stűzzel vassal bár írtjuk, szüntelen újult erővel küldi a pokor ránk. De hogyha a kereszt vitézi vagytok, minek kerestek messze szerecsent, itt a veszélyesbe ellen? Fel tehát, fel falvaikra, írtsátok ki őket, pusztítsatok nőt, aggot, gyermeket. Ádám, az ártatlant, atyám, csak nem kívánod. Pátriárka, Ártatlan a kígyó is, mi kicsiny. Vagy hogyha már kihult méregfoga, s ki Ádám. Valóban szörnyű bűn lehet, mi így haragra gyújt hatá egyházát a szeretetnek. Pátriárka. Fiam, nem az szeret, ki a testnek hízelg, de aki a lelket vezérli vissza, ha kell, kard élén vagy lángon keresztül ahhoz, ki mondá, nem békét, de harcot hozok a földre. E gonosz hitűek a Szent Háromság rejtélyes tanában a homoiusziont hirdetik, még az egyház a homoiusziont alapítá meg a hit cikkeül. Barátok! Halál reáljuk, Már a mágia ég! Ádám! Adjátok fel, barátim, azt az ít! Szebb áldozat lesz életmegvetéstek a szent sírért vívandó hős csatában. Egy ag eretnek. Sátán, ne kísérts, mink igaz hitünkért ott vérezünk, hol Isten rendeli. Egyik barát. Ha szemtelen, igaz hittel dicsekszel? Az aggeretnek. nincs évélünk a Rimini zsinat, smás számtalan? A barát. Rossz útra tévedett, de s smás igaz hívő zsinatban, ugye mellettünk ítéltek? Az aggeretnek. A pártosok, mi szemtelen kísérlet még versenyezni vélünk, vagy felej, hol van csak egy egyház atyátok is, mint Áriusz és a két Euzéb? A barát, hát bírtok egy Atanásziuszt? Az aggeretnek. hol vértanulítok? A barát, több, mint tinektek? Az ag eretnek, szép vértanúk, kiket káprázatával az ördög csalt el kárhozott halálra. Mondom, ti vagytok a nagy Babilon, az a kéhölgy, kiről Szent János írt, mely el fog veszni a világ színéről. A barát. A hétfejű sárkány, az Antikrisztus, vagytok ti, kikről Szent János beszél, gazok, csalárdok, ördög cimborái. Az aggeretnek. Rablók, kígyók, paráznák, torkosok. Pátriárka. Elvélök el, már is soká időzünk, Isten dicsére, a mágjára őket! Az ag eretnek. Isten dicsére, jól mondád, gonosz, Isten dicsére hull az áldozat. Erősek vagytok, tesztek kényszerint, de jó-e a tett, ítél majd az ég. Számlálva immár bűnóráitok, vérünkből új csatárok születennek, az eszme él, s a láng, mely fellobog, világot késő századokra vet. Gyerünk, barátim, a dicső halálba! Az eretnekek karban énekelnek. 1. Én erős Istenem, én erős Istenem, miért hagytál el engemet, és miért távoztál el az én megtartásomtól és az én jajgatásaimnak beszédétől? 2. Én Istenem, kiáltok majd napestig, de nem hallgatsz meg, éjjel is nincs nekem veszteglésem. 3. Te pedig szent vagy, 22. Zsoltár. A barátok karban közbevágnak. 1. Perej, uram, az én velem perlőkkel, és harcolj a velem harcolókkal. 2. Ragadj fegyvert és paist, és kelj fel az én segítségemre. 3. És vedd fel dárdádat, és rekezd meg az én háborgatóim eleinek utát. 35. Zsoltár. Ez alatt a pátriárkas a menet elvonul. Néhány barát traktátusokkal a keresztesek közé vegyül. Lucifer. Mit álszolj szótlan? Mondd, mit borzadasz? Tragédiának nézed? Nézd legott komédiának, smúllattatni fog. Ádám. Ó, jaj, ne tréfáj! Hát egy ímiatt miatt is mehetni i elszántan a halálba. Mi akkora magasztos, nagyszerű? Lucifer az, ami másnak tán kacagtató. Egy szál választja el csak e két fogalmat, egy hang a szívben ítél csak közöttük, s ez a rejtélyes bíró a rokon szenv, mely istenít vagy gúnyával megöl. Ádám Miért is tűnt csak szemembe minden bűn, e kisszerű harc büszke tudományban, egy ilkos méreg mesterül kivonva a legfényesebb, legüdítőbb virágból? E szép virágot egykor ismerém, üldött hitünknek zsendülő korában, ki az a bűnös, aki tönkretette? Lucifer. A bűnös önmaga a győzelem, mely szerte szór, száz érdeket növel. A vész, mely összehoz, mártírt teremt. Erőt áld, ott van az eretnekekkel. Ádám. Valóban elhajítnám kardomat, s visszamennék északi honomba, hol még az ős erdők árnyékiban a férfi becs a tiszta egyszerűség dacol e símakornak mérgivel, ha titkos nem súgnál szüntelen, hogy e kort nékem kell újjáteremtni. Lucifer Hiú törekvés, mert egyént sosem hozanc érvényre a kor ellenében. A kor folyam, mely visz vagy elmerít, úszója nem vezére az egyén kiket nagyoknak mond a krónika, mindaz, ki hat megérté századát, de nem szüli az új fogalmakat. Nem a kakas szavára kezd viradni, de a kakas kiált, mert hogy virad. Amot azok, kik békóban sietnek mártír halára, környezetten, látnak csak egy embernyomot előre, köztük dereng fel az új gondolat, és azért meghalnak, mit utódaik az utcaléggel gondtalan szívannak. De hagyjuk ezt, nézz kissé táborodba, mit járnak ott azon piszkos barátok, mi vásárt ütnek, mit szónoklanak. Őrült, taglejtés vad kíséretében. Hallgassuk őket. Egy barát, a tolakodó keresztesek közt. Bajnokok, vegyétek! Vegyétek a vezeklésnek tanát kalauzul minden kétségetekben. Ez megtanít a gyilkos, a parázna, a templomrabló, a hamis tanú hány évig fog szenvedni a pokolban. És megtanít egyévi büntetést, hogy a gazdag megválthat húsz snehány, míg a szegény három solidival. És ki már fizetni éppen képtelen, nehány ezer korbácsütéssel is. Vegyétek-e becses könyvet, vegyétek! A keresztesek. Ide vele, nekünk is, Szent Atyám! Ádám! Ha, rossz árus, és még rosszabb vevők, vonj kardot és verd szét -e ronda vásárt! Lucifer zavarban. Bocsáss meg, e barát rég cimborám, s nem is utálom én az így az urdicse ha szinte felkapott is, felkaptam én is egyúttal vele, csak te maradtál egy kissé alant. Éva, mint Izóra, s Heléne, annak komornája, sikoltva rohannak Ádámhoz, nehány keresztestől üldözve, kik azonban izibe elosonnak. Éva, összerogyva. Ments meg te, bajnok! Ádám, felkarolva. Eszmély, ó, nemes hölgy, itt biztosan vagy, vest fel szép szemed, minő igéző, vaj mi érheti? Heléne. Élvezni voltunk a természetet kertünk árnyékos sűrűségi közt, gondatlan ülve az gyepen, a csattogányt hallgattuk és kísértük, midőn csillogni látunk két szemet vad szenvedéllyel a bakor megől. Ijedve kezdünk futni, még utánunk lihegve és dübörögve négy keresztes, majd-majd majd beért, midőn hozzád jutánk. Ádám, nem is tudom, kívánja mély, hogy ébredj. Hát, hogyha elhagysz álomkép gyanánt. Hogy is lehet test így átszellemülve, ilyen nemes és így imádatos? Lucifer, átszellemült test. Ó, a sors valóban nem büntethetni jobban a szerelmest, őrültségéért, mint beteljesítvén mindazt, amit csak kedvesére halmoz. Ádám, úgy rémlik, egykor már ismertelek, hogy együtt álltunk Isten zsámojánál. Lucifer, mindenre kérlek, a sose feledd szerelmet, amilyen mulattató kettesben, oly ízetlen harmadiknak. Ádám, felnéz, mosolyg, ó, hála néked ég. Éva. Lovag, megmentél, hogy köszönjem azt meg? Ádám. Nem gazdag díje a szó ajkadon. Lucifer Helénéhez. Elég sovány díj, s ilyet sem nyerek? Heléne. S mi hálával tartoznám én neked? Lucifer. Hát azt hiszed, hogy a nemes lovag megmentetéged téged is? Minő hiúság, ha a lovag megmenti a kisasszonyt, komornáját a fegyvernök bizonyal. Heléne. S mit nyertem volna, vagy hálás leszek, és ott vagyok, mintha elér a vész. Vagy háládatlan, így is kárhozott. Pedig nem volt rúta négy üldöző. Ádám, ó hölgy, hová vezesselek, parancsolj! Éva, előttünk áll a zárda ajtaja. Ádám, a zárda, mondod? Ó, de ajtaja nem zárja tőlem a reménytel, ugye? Adj nékem egy jel tűznöme kereszthez, hogy még amaz tisztemben küzni hív, legszebb álmomnak hozza vissza képét, s ne unnyak várni hosszú éveken, melyek végéről pálya bére mint. Éva. Ím e szalag, Ádám. Ez é sötét szalag, Ádám. Ó, hölgy, reményt, reményt, ne bánatot. Éva. Enyém ez a jel, más nem adhatok. A zárdafal közt nem tenyész remény. Ádám, de szerelem sem, és ahol te vagy, hogyan ne volna szerelmem, leány. Mezed mutatja, nem vagy még apáca. Éva, ne is gyötör tovább kérdéseiddel, pedig gyötörsz, ha búdat nőni látom. Lucifer, és elfog zárni-e fal téged is? Heléne, elám, de kulcsa nincs tengerbe vetve. Lucifer, nagy kár, beszép elégiát faragnék-e bús esetről. Heléne. Csalfa, menj előlem! Lucifer, s miért? Hát nem nagy eszme az, midőn tengerfenékre szállok kulcsodért? Heléne, ach, ezt nem is kívánom! Lucifer, már megyek! A mélynek szörnye fenre ám agyart. Heléne, jöjj vissza, jöjj, megöl a félelem, inkább a kulcs majd ablakomba lesz. Ádám, Hadd tudjam hát neved meg legalább, imámba tudjam meg, hogy mit csatoljak, áldást kérvén rád, hogyha végzeted gyászát megoszni már nem engeded. Éva, nevem Izóra, s a tiéd lovag, imádság jobban illet zárda a szüzet. Ádám, tankréd vagyok. Éva, tankréd, Isten veled. Ádám, Izóra, ó, ne hagyj el, így sietve. Megátkozom különben a nevet, melyet búcsúzva mondottál először. Rövid volt te perc, még álomnak is, hogy folytatom, ha így rejtély maradsz, s nem bírom sorsod drága fonalával kihímezni. Éva. Halljad hát sorsomat. Atyám is a szent sírvitéze vitéze volt, midőn egy ét meglepte a vad ellen, üvöltve tűzzel vassal táborát menekvéséhez már nem volt remény, és szent fogadást tűn Szűz Máriának, hogy engemet, ki még gyermek valék, ha visszatérhet, néki felajánl. Ő visszatért, én szent ostyát vevék ez ígéretre. Ádám Ó, te szent anya! Te testesített tiszta szeretet, nem fordulál -e el megbántva í szentségtelen ígérettől, minő erényeidre nyom bűnbélyeget átokkátéve éve az égnek malasztját? Heléne. S te nem kívánod tudni sorsomat? Lucifer. Azt már tudom, szerettél, megcsalódtál, szerettél újra, s akkor már te csaltál. Ismét szerettél, hősödet meguntad, s üres szíved most új lakóra vár. Heléne, ez különös, az ördög van velettán, de oly szerénynek mégse hittelek, hogy szívemet üresnek hidd jelenleg. Lucifer Ádámhoz. Uram, siess, te nem bírsz elbúcsúzni, s én nem bírom gátolni győzedelmem. Ádám, izóra, minden szót fulánk szívemben, egy csókkal mérgét, ó, hölgy, édes is meg. Éva, lovag, mit kívánsz? Hallád eskümet. Ádám, de az nincs tiltvatán, hogy én szeresselek. Éva, te boldog vagy, de hogy feledlek én? Tankréd, megyek már, vagy kifogy erőm, Isten veled, meglátlak ott az égben. Ádám, Isten veled, e nap emléke vélem. Éva az árdába lép. Heléne, félre. Ah, oh, gyáva te, hát mindent én tegyek. Fent. Ablakba lesz majd, nem tengerben a kulcs. Évát követi. Ádám, feleszmélve. Most hát, jelünk. Lucifer. Már késő, vége van. Lád, ilyen őrült fajzat a tiéd, majd állati vágyának eszközéül tekinti a nőt, és durvult kezekkel letörli a költészet himporát, arcárul, önmagát rabolva meg szerelme legkecsesbb virágitól. Majd Istenül oltárra helyezi, és vérzik érte és küzd hasztalan, míg terméketlen herva csókja ellen. Miért nem tekinti és becsüli nőül, nőhivatása megjelölt körében? Ez alatt egészen besötétült, a hold felkél, Izóra és Heléne az ablakon. Éva. Mi vágyva néze rám, mint reszketett, ah, e hős férfi reszketett előttem, de nőerényem és a hit parancsol, itt szenvedek ki, mint szent áldozat. Heléne. Csodálatos, minő őrült nemünk. Ha az előítélettel szakít, vadállatú rohan a kéj után, a méltóságot arcáról letépi és megvetetten sárban tényfereg. Ha nem szakít, önárnyától remeg, fonnyadni hagyja meddő bájait, mástól magától elrabolva a két. Miért nem jár középen? Vagy mit árt egy kis kaland, egy kis gyöngéd viszony illemmel olykor, meg nem foghatom, hiszen a nőse szellem csak merőben. Éva. Heléne, néz ki, itten áll -e még? Hogyan ment volna olyan könnyen el, csak egyszer halljam még meg szózatát. Ádám, Luciferhez. Tekints körül, nem áll-e ablakánál, nem küldne éj egy pillantást utánam, csak egyszer lássam még sugár alakját, izóra, ó, ne bánt, hogy itt vagyok még! Éva! Mindkettőnkért jobb lenne itt nem állnod, az elszakadt szív könnyen összefor, s megint csak fáj, ha újra elszakasztjuk. Ádám Nem félsz-e így a csendes ébe nézni, mely mint nagy szív szerelemtől dobog, szeretni hol csak nékünk nem szabad, nem félsz, hogy varázsa elragad. Éva Él bennem is mindez, mint tünde álom, melytán az égből kísérte világra, a lég hullámain szép dal árjadoz, mosolygni látok nem tők ezreit, testvéri csókkal minden lom mögül, de hozzánk többé tankréd nem beszélnek. Ádám, s miért, miért, e rossz fal gátolé? Ki annyi sarcot vívtam a pogánytól, nem bírom mi áthágni ezt a sáncot. Lucifer, nem ám, mert védi a kor szelleme, erősebb, mint te. Ádám, Ah, ha... Ki mondja azt? A háttérben egy mágia világa gyúl ki. Az eretnekek, karban távolról. 21. Mesd meg az én lelkemet a fegyvertől, és az én egyetlen egyemet az ebnek kezéből. 22. Szabadíts meg engemet az oroszlánnak szájából, és az unikornisoknak szarvaik ellen hallgass meg engemet. 23. Hirdetem a tenevedet az én atyám fiainak, a gyülekezetek közepette dicsérlek tégedet. Éva, irgalmaz Isten bűnös lelkeiknek. Ádám, visszaborzadva, mi rettentő dal, Lucifer, nász nektek az. Ádám, mindegy legyen, én meg nem rettenek, dacolni érted mindennel fogok. A barátok, karban távolról, 26. Öltöztessenek fel gyalázatossággal és szidalommal, kik felfuvalkodnak ellenem. 27. Vigadjanak és örüljenek, kik akarják az én igazságomat, és mondják azt mindenkor. Magasztaltassék az Úr, ki akar békességet az ő szolgájának. A fentebbi karének kezdetével Ádám, ki a zárda ajtajához lépett volt, ismét megállt, a tornyon egy kuvik kiállt, a légben boszorkányok szállnak, s az ajtó előtt egy csontvász kél a földből, s fenyegetve áll Ádám előtt. Éva, az ablakot becsapva. Isten, segíts! A csontváz. Eleszentelt küszöbről. Ádám. Ki vagy te, rém? A csontváz. Én az vagyok, ki ott lesz minden csókodban, minden ölelésben. Boszorkányok, kacagva. Édes vetés, fanyar gyümölcs, galambfival kígyókat kölcs, izóra, hívunk. Ádám, milyen alakok? Ti változátok éjjel vagy magam? Ismertelek, midőn mosolygtatok, mi itt valóság és mi itten álom, varázsotokra ellankat karom. Lucifer, Véletlenül mi kedves társaságba juték. Mi régtől várom-e szerencsét, ez illedelmes szép boszorka had, mely a mezetlen nimfát mindazáltal orcátlanságban messze túlhaladja. Ez a vén bajtárs, a rémes halál, mely torszképezve a rideg erényt megutáltatja azt a földfiával. Mind üdvözöllek, kár, hogy rá nem érek közöttetek az éjet elfecsegni. A jelenések eltűnnek. Tankréd, fel, tankréd! Kedvesed becsapta az ablakot, mit állunk itt az ében? A szél hideg, közfény leszen jutalmad. Heléne meg mindjárt jő, s mit teszek? Szerelmeskedni nem fogtán az ördög, nevetségessé lenne mindörökre, s akkor hatalmát elvinné maga. Csodálatos, az ember hőkebellel eseng epedve szerelem után, s csak kint arat. Az ördög jégkebellel alig bírt szabadulni jókor. Ádám. Vezes, vezes új létre, Lucifer! Csatára szálltam szent eszmék után, s találtam átkot hitvány felfogásban, Isten dicsére embert áldozának, s az ember korcs volt eszmémet betöltni. Nemes vágytam tenni élveink, s bűnbélyegét süték az élvezetre, lovageréint állíték, s ez döfött szívem betört. Elinnét új világba, eléggé megmutattam, hogy mit érek, ki tudtam és lemondani tudtam, Szégyen nekül elhagyhatom helyem. Ne lelkesítsen többé semmi is. Mozogjon a világ, amint akar. Kerekeit többé nem igazítom, egykedvűen nézvén botlásait. Kifáradtam. Pihenni akarok. Lucifer. Pihenj hát, de én alig hiszem, hogy szellemed e nyugtalan erő pihenni hagyjon. Ádám, jöjj utánam!